Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, a Skype túlsó végén pedig már itt van velünk Bauer Bence, az MCC Magyar-Német Intézet az Európai Együttműködésért igazgatója. Jó napot kívánok, köszönjük, hogy fogadja a hívásunkat. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Németországról fogunk beszélgetni, és a hírek szerint Németországot is elérte a recesszió. A tavalyi utolsó negyed év után az idei első negyed évben is csökkent Németország hazai összterméke. Ugye azért ez egy, nem egy magas csökkenés, mert nagyjából ilyen 0,3-0,5%-os csökkenést mértek az előző negyed évhez viszonyítva, viszont ugye korábban meg mindig a növekedésről számoltak be. Baj az, ha nem növekedés van, hanem csökkenés? Alapvetően az nagy probléma, ha Németország gazdasága csökken, illetve stagnál. Németország gazdasága egész Európára nézve relevanciával bír, így hazánkra nézve is. Nagyon rossz jel, ha Németországban gyakorlatilag stagnálás van, és ez most már aggasztó, ugyanis már a Covid-válságból is Németország lassabban került ki, egyik leglassabb ország volt Európában. Mi magyarok még ugye egyik leggyorsabbak voltunk, és ez a diszkrepancia, ez az eltérés, ez most megint megjelenik, és ez aggasztó jel, nem csak Németországra nézve, de egész Európára nézve is. Mi az oka annak egyébként, hogy így jár most a német gazdaság? Nagyon sok oka van, strukturális problémái vannak a német gazdaságnak, és csomó válság, amit nem tudott még kiheverni a gazdaság. Meglátszik egyébként a munkavilágában Németországban, hogy nagyon sokan még a Covid lezárások sokáig tartottak, nagyon nehezen indultak be a irodabájárások, nagyon sok helyen még mindig home office-ban dolgoznak, nagyon sok helyen a döntéshozatal lelassult. Ez nem csak a gazdasági élet szereplőire vonatkozik, de akár a politikai élet, akár a mediális élet, vagy akár a közélet többi szereplőre is vonatkozik ez. Összetett a kép, és összességében ezek a mentalitásbeli, a válságból kilábalással összefüggő problémák, és egyébként a német válság, német gazdaságnak a struktúrális kihívásai, például autóipart lehet itt említeni, ezek mind egy szerepet játszanak. Mennyire játszik szerepet a politika? Ugye itt a most már egy hárompárti koalíció a felelős politikailag elvileg. Máshogy kellene politizálni, vagy lehetne máshogy, és akkor más lenne a gazdaság állapota? Nagyon távol áll tőlem, a tanácsokat adnék a német szereplőknek, hogy hogy kéne gazdálkodni, meg hogy kéne politizálni, ez ugye ezt majd a németek döntsék el. Megállapíthatjuk, hogy a német gazdaságpolitika nem koherens, sok belső konfliktussal küzd, és sok kihívással is küzd. Elég annyit hozzátenni, hogy a német gazdasági miniszter, egyből energiaügyi miniszter is, az Robert Habeck alkancellár, a zöldeknek a volt társelnöke, és ő egészen más gazdaságfilozófiát követ, mint egyébként klasszikus bevett gazdaságfilozófia volt Németországban. Példagyanánt hadd említsem meg, hogy ugye akár a belsőégetési motorok körüli problémákat, illetve kihívásokat másképp kezelik. De akár azt is lehet említeni, hogy az egész energiakérdést másképp kezelik. Ugye tudjuk, hogy az atomenergiaműveket lekapcsolták, ehhez tényleg ragaszkodtak, holott semmilyen észszerű megfontolás nem állt mögött, csak a ideológia alapon, de ugyanott ideológia alapon sok más beavatkozást terveznek a gazdaságba. Például Robert Habeck olyan törvénytervezettel állt elő, hogy 2024-től kötelező átszerelni az összes lakásban az eddigi gázfűtést, magánlakásokban is az eddigi gázfűtést más fűtési lehetőségekre. Ezt a Szabad Demokrata Párt megállította, és úgy néz ki, hogy ez csak később jön, de már az új építésű épületeknél kötelező lesz, tilos lesz a gáz beépítése. Most ilyen beavatkozások, ilyen intervencionista politika, amely egyébként a embereknek, a magánembereknek is a személyes életébe is beavatkozik, ez azért egy egészen más gazdaságfilozófia, mint eddig megszokott volt Németország részéről. És akkor például ennél a konkrét példánál maradva, ilyenkor még inkább lassul a gazdaság, vagy még inkább vannak nehézségek, vagy ez például, hogy át kell szerelni a magánházakat, ez pörgeti a gazdaságnak egy bizonyos szeletét, és akár statisztikailag ilyenkor ki lehet mutatni azt, hogy jobban állunk. Pörgetné, de ugye ezek az átalakítások, illetve ezek a beruházások főleg azoknak nem jelent gondot, akiknek megvannak az anyagi forrásaik. De ugye
Németországban azért vannak olyan ingatlan tulajdonosok is, akik alacsonyabb jövedelemmel rendelkeznek, illetve az ingatlanjaik nem érnek annyit, hogy egyáltalán rentábilis lenne egy ilyen korszerűsítés, és ezek az emberek egyszerűen nem tudják maguknak megengedni. Nagyon sok vidéken élő ember teljesen kilátástalan helyzetben van emiatt, mert nehéz lenne beszerelni egy ilyen új fűtést, ami akár az ingatlan értékének tetemes százalék arányát elérné. És egyébként itt is megmutatkozik, hogy az utolsó három válság, a migrációs válság, a Covid válság, és egyébként most a energiaválság, infláció alapvetően az alacsonyabb jövedelmű embereket érinti hátrányosan, és ők már megint rosszul kerültek ki ebből. A nagyvárosi szellemi munkások, úgymond, akik alapvetően a zöldeknek, a szavazóinak a derékhagyját adják nekik, ez alapvetően nem jelent gondot, mind nem jelentett nekik gondot a migráció, mert kiválságos helyzetben vannak, nem jelentett nekik gondot a Covid, mert fantasztikusan home office-ból tudtak dolgozni, nem jelentett gondot nekik az energia. Az alacsonyabb jövedelmeknek ezek a válságok mind óriási kihívásokat jelentettek, és ezért Németországban nagy feszültség van, társadalmi feszültség is, ami egyébként megmutatkozik az AfD pártnak a nagyon jó közvéleménykutatási eredményeiben is, nagy frusztrációs potenciál van a német társadalomban. Különböző törésvonalak vannak, húzódik ez szegény és gazdag között, de kelet és nyugat között is. Ugye ráadásul Németországban állandóan folyamatosan vannak tartományi választások, ami talán a legjobb közvéleménykutatás lehet lévén, hogy ott valós eredmények születnek. Ha jól emlékszem, akkor legutóbb Brémában volt ilyen, de nem akarok butaságot mondani, és azt viszont látjuk, hogy a hagyományos pártok mintha tényleg válságban lennének. Ez teljesen így van. Utoljára Brémában volt választás május 14-én, és az ottani tartományi választás azt az eredményt hozta, hogy akár a zöldek is egy kicsit visszaestek, de a hagyományos pártoknak a helyzete nehéz. Ott is egy új jobboldali párt jelent meg, illetve nem teljesen új, de most erőteljesen megjelent, a Bürgerin Wut, az úgynevezett haragos polgárok, akik az AfD nem indulása miatt, az AfD technika okok miatt nem tudott indulni, az AfD nem indulása miatt nagyon szép eredményt gyűjtöttek be, majdnem 10%-ot, és ez megmutatja, hogy mozgás van a német párt palettában is, mozgás van az emberek gondolkodásában is, és ott valami, nem azt mondanám, hogy forrong, de azért mégis átalakulás van, valami készül. Így ez az, hogyha a német jobb oldalon is mozgás van, az mennyire érintheti a CDU-t, akikről már sokszor nehéz eldönteni, hogy egyáltalán valóban jobboldali konzervatív elveket vallanak-e még? Igen, a kereszténydemokrata unió válságon megy keresztül. Angela Merkel baratolta a pártot, szociáldemokratizálta a pártot, vélt vagy valós társadalmi elvárásoknak próbált megfelelni, zöld irányba tolta a pártot, és ne felejtsük el, hogy azok a nagyon pregnáns döntések a német politikában, amelyekről sokat beszélünk, akár az atomenergia műveknek a megszüntetése, akár a menekült migránsválság kezelése, a tekintetben egy Willkommenskultúrt hirdetett Angela Merkel, de akár a hadkötelezettség eltörlése, és a homoszexuálisok házasságának engedélyezése. Szóval sok ilyen kérdésben zöld párti követeléseket valósított meg Angela Merkel, aki egyébként a 16 évéből 12 évet kormányzott a szociáldemokratákkal, az teljesen más irányba vitte a CDU-t, és nem találta meg a CDU azóta se az útját. Friedrich Merz most már másfél éve pártelnök, de ő se tudta kereszténydemokrata konzervatív pályára állítani a pártot. Megy tovább a sodródás, megy tovább a igazán koncepcionálatlan politika, és nagy kihívásokkal küzd a CDU, nekik kellene mind a ellenzékvezető erre felmutatni azt az alternatívát, azt a más Németország képet, amelyet egyébként könnyű lenne bemutatni a Jelző Lámpa koalíció munkájával szembe, véleményem szerint, de ez nekik nem sikerül. Sőt, elmondhatjuk, hogy nagyon nehezen esik nekik ez az ellenzéki szerep, ugyanis nem csak, hogy nagyon sok kormányzati támogatást, vagy kormányzati intézkedést támogatnak, hanem a 16 tartományból nagyon sok helyen kormányoznak is, aztán 8 vagy 9 helyen kormányoznak is, és teszik ezt a baloldali pártokkal, kizárólagosan a baloldali pártokkal. Azaz, ha kritizálják a szövetségi szinten a Jelző Lámpa koalíciót, akkor mindig figyelembe kell venni, hogy elvileg velük is kormányoznak, és a szövetségi tanácson keresztül döntő befolyással bírnak. Azaz, itt mindenki mindenkivel valahogy együttműködik, egy ilyen összpárti szivárvány koalíció van Németországban, kivéve az AfD-t, az AfD-vel senki se működik együtt, az AfD mindenhol ellenzékben van, és az AfD politikai karanténban van tartva. Erre még akár azt is lehetne mondani, hogy ez jó, mert béke van, meg együttműködés, meg konstruktivitás, csak hát az eredmények meg mintha nem ezt igazolnák.
Hát ezt nehéz innen most megítélni, így tűnhetne magyar szemszögből, de ez nem teljesen így van, mert ez egybe jár azzal, hogy van egy német társadalomban végre menő folyamat, ami többek közt úgy szokták leírni, a diskurzus szűkület, azaz politikai, a politikában bizonyos dolgokat lehet csak kimondani, bizonyos irányban, és nagyon sok minden nem kimondható. Például az ukrán háborúval kapcsolatosan a fegyverszállítmányozások, illetve az eddigi ukrajna politika alapvető megkérdőjelezése, ez például a diskurzuson kívülre esik. Holott a lakosságnak durván 35-40%-a nem támogatja ezt a politikát, amit egyébként a úgymond mainstream pártok folytatnak, de ezt megkérdőjelezni, ez például nem lehet. Ezt nevezzük diskurzus szűkületnek, és innen kezdve nagyon nehéz ez ebből most valami nagyon sok pozitívumot kinyerni. Szerintem ez inkább azt jelenti, hogy összeszűkülnek a terek, összeszűkülnek a vitaterek, összeszűkülnek a mondható dolgok, és megjelenik egy csomó más új társadalmi tendencia, amit az úgynevezett kontaktbűn, hogy bizonyos emberekkel nem szabad érintkezni, bizonyos médiumokkal nem szabad érintkezni, megjelenik ez a cancel culture-ben, hogy bizonyos nem megengedett véleményeket nem szabad megjeleníteni, el kell hallgatni, el kell hallgattatni. Szóval ez nem egy jó tendencia. Én bízom benne, és úgy hiszem, hogy a német társadalom közepe, magja, nagyon normális, józanul gondolkodó emberekből áll, akik szerintem nagyon hasonló jövőképben hisznek, mint a magyar társadalom, hogy munkával, teljesítmény előre jutni, tulajdon, biztos emberek javarészt, de a mediális és a politikai diskurzus mintha azt a képet festené, hogy valami teljesen másban hisznek az emberek. Ez egy kihívás. Ha már az orosz-ukrán háborút említette, egy friss hír, hogy egy kivételével valamennyi orosz főkonzulátust bezáratják Németországban, ezt jelentették be Berlinben, és ugye ilyenkor mindig felmerül a kérdés, hogy lehet ezer vita, vagy akár ilyen háborús szélén sodródva az országokkal, de nem addig jó, amíg a diplomácia viszont ilyenkor akár még nagyobb üzemben működik, és a háttérben mindenki tárgyal mindenkivel, mert ha bezárják a főkonzulátusokat, akkor az nem ezt üzeni. Meglátásom szerint két ország viszonya független attól, hogy háborús, békés vagy akár más viszonyban vannak, mindig különböző szinteken jelenik meg. A diplomácia kapcsolatok szerintem a szint minden kapcsolatoknak az alapja. Ha nincsen diplomácia kapcsolat, nagyon nehéz bármilyen kapcsolatot fenntartani az országgal, bármilyen módon kontaktba kerülni az országgal, bármilyen módon egy párbeszédet fenntartani, és azért párbeszédet akár agresszorokkal is fel kell tartani, mert valamilyen módon békére kell őket bírni. Szóval én úgy vélem, hogy ez egy nem jó dolog. Szerintem főleg a diplomáciai kapcsolatokat kell ilyenkor erősíteni. Nem arról van itt most szó, hogy örök barátságot fogadni, nyilvánvalóan az orosz rezsimben ez nem lehet, nem is kell, és nem is akarja senki, de azért diplomáciai kapcsolatokat sok más autoritér országgal fenntart Németország, sok más autoritér országgal ápol, sok más ország, sok más Európai Uniós ország is. Ezért én úgy vélem, hogy ez inkább az eszkalát irányába sodorja dolgokat. Miért csinálják ezt a németek? Hát ez egy összetett kérdés. Németországban ugye történelmi okoknál fogva a diskurzus menetét elnézve van egy ilyen megfelelési kényszer és egy olyan elképzelés, hogy most valamilyen módon a történelmi jó oldalán kell állni. El kell ítélni az orosz agressziót, ezt mindenki megteszi, hazánk is, és valamilyen módon extra be kell mutatni, hogy úgymond a németek most a jó mellett kötelezettek el. Mindig a saját történelmük lebeg szemük előtt, hogy ők mit csináltak, mi rosszat csináltak, és egyébként mi a tanulság akár a 20. század történelméből is. Ez egy összetett kép, ez megjelenik, de természetesen az is megjelenik, hogy a mainstream pártok által megfogalmazott politikát nagyon nehéz megkérdőjelezni, illetve aki ezt teszi, az egyből a bal szélső, a politika bal szélső spektrumában, illetve egyből a politika jobb szélső spektrumában találja magát. Ennek a veszélynek sokan nem akarják magukat kitenni. Illetve nagyon sokan azt mondják, hogy ha ezt Németország a saját nemzeti érdekei szempontjából csinálná, akkor megértenék, de hogy vannak olyan jelek, miszerint Németország elkezdi feladni a saját vezető pozícióját, és mintha egyre inkább az Egyesült, az Amerikai Egyesült Államoknak akarna megfelelni ezekben a kérdésekben. Mennyire tud egyetérteni ezzel? Szerintem nem kezdi feladni, hanem ez már egy megtörtént. Mikor? Szerintem hát ez egy nagyon hosszú folyamat, az utolsó években tehető ez ki. Szerintem ez valamikor a Merkel évek alatt alakult ez így ki, és utolsó pár évben ez rapid módon felgyorsult. Szerintem a jelzőlámpa koalíció hivatalba lépéssel úgymond pecsét is van róla, hogy ez tényleg így van. Szerintem nem maguk adták fel, hanem egyszerűen elfelejtettek definiálni nemzet. És valahogy ez nem volt fontos, nem jelentett a politikában
úgymond egy fontos mérföldkövet. Kivéve, azért ezt meg kell pozitívan említenünk, Olaf Scholz kijelentése, aki még a ukrán-orosz háború kitörése utáni hetekben a német nemzeti érdek definiálásáról beszélt, ezt aztán nem tette meg, nem definiálta a német nemzeti érdeket, de egyáltalán a szájába vette azt a szót, hogy nemzeti érdek, ez már egy nagy előrelépés baloldali politikustól, ezt el kell ismernünk, de összességében nem sikerült ezt a nemzeti érdeket definiálni, nem Németországban a jelzőlámpa koalíció nagyon nehezen teszi azt, hogy olyat, mint nemzeti érdek megfogalmaz, definiál, akár zászlajára tűzi, mert ez valahogy nem illdomos. És bármelyik politikai erő ezt tenné, bármelyik társadalom erő ezt tenné, azonnal annak a veszélynek lenne kitéve, hogy stigmatizálják. Szerintem racionális érvek szólnának amellett, hogy a Kereszténydemokrata Unió próbálná akár a nemzeti érdek kérdését, a migráció kérdését, ezeket az össztársadalmi kérdéseket, amelyeket Németország egyébként mozgatja, ezeket tematizálni, de erre utaló jeleket jelenleg még nem nagyon lehet látni. Vagy ha csak, akkor nagyon enyhén. Ugye nagyon sokszor idéztük már azt a mondatot, hogy Németország kezdetben csak sisakokat szállított, és mostanra eljutott a harckocsikig, és ugye még különböző más fegyvereknek a szállítása is napirenden van. Most nemrég Maria Zaharova, az orosz külügyminisztériumi szóvivő azt mondta egy kommentárban, hogy Oroszország nagyon kézzelfoghatóan fog válaszolni minden olyan újabb lépésre, amelyet Németország tesz Oroszország diplomáciai jelenlétének csökkentésére, és a érdekében, amennyiben ilyen lépésekre kerül sor. És ugye láttuk korábban is, hogy Annalena Baerbocknak is voltak szerencsétlen kijelentései, és több más német politikusnak is. Mennyire kell attól tartani, hogy egy ponton túl azt mondják az oroszok, hogy számukra valamilyen esemény tényleg a vörös vonal átlépését jelenti, vagy mennyire védi Németországot a NATO-tagsága meg azt, hogy viszonylag egy erős országról van szó? Ez egy áttett kérdés ismét. Nyilvánvalóan a NATO-tagság minden NATO tagállamot egyetem megvédi. De ugyanúgy attól is tartózkodnunk kell, hogy bizonyos eszkaláció irányába megyünk. És hogyha Annalena Baerbock német külügyminiszter azt találta mondani pár hónappal ezelőtt, hogy hát a NATO gyakorlatilag már háborúban van Oroszországgal szemben, azt szerintem egy nagyon szerencsétlen kijelentés. És nem csak azért szerencsétlen, mert ilyeneket nem lehet így mondani, de azért is szerencsétlen, mert némi valóság, némi igazság esetleg talán mégis van benne, vagy a külügyminiszter azt, hogy úgy gondolta, hogy mégis van ebben némi valóság. Áttett kérdés, hogy mennyire háborús párt egy olyan katonai szövetkezet, amennek a tagjai nagy részt támogatnak egy háborús felet. Szóval Annalena Baerbock lehet, hogy volt egy ilyen őszintességi rohama, de azért a diplomáciában, a külkapcsolatokban azért nagyon óvatosan kell bánni a szavakkal. A szavaknak nagy jelentősége van, és szerintem eddig a német politika Olaf Scholz vezetésében volt annyira okos, hogy azért ebből a dologból egy kicsit kivonult, tartózkodott, és bár fegyvereket szállítottak, de legalábbis verbális szinten próbáltak a deeszkaláció irányába vinni a dolgokat. Na most Annalena Baerbockról ez nem mondható el. Ő harcias zöldpárti politikus. Az ő megfontolásai, meglátásai ukrán kérdésekben nem csak a zöld szavazók körében, de sok más mainstream párt szavazók körében szimpatikusak. Ő egy ilyen határozott vezetőnek tűnik, aki egyértelműen kiáll Ukrajna mellett. Ez Németországban pozitívumként számít, de azért azt is kell tudnunk, hogy egy külügyminiszternek, a diplomácia vezetőjének mindig arra kell törekedni, hogy a diplomácia utakon lehessen konfliktusokat megoldani. Elvégre nem hadügyminiszter, hanem a diplomáciát vezető miniszter. Önnel is többször beszélgettünk arról, hogy akkor most milyen Olaf Scholz, és volt is, hogy megdicsértünk, mert hogy talán akkor úgy tűnt, hogy ahhoz képest, hogy ugye elvileg egy nagy koalíciót kell összetartania, egy technokrata politikusnak tűnt. Még azért most is ilyen nagyon kettős, mert hogy például most volt, hogy telefonon beszélt Volodymyr Zelenszkivel, és akkor úgy tűnt, mintha azért egy német vezetőként, vagy egy európai vezetőként lépett volna fel. Ugye többek között azt mondta, hogy elítéli az ukrajnai polgári célpontok elleni orosz légitámadásokat, és hogy szolidáris Ukrajnával, ugyanakkor meg a békés megoldás iránti globális támogatás érdekében a konstruktív párbeszéd fontosságára hívta fel a figyelmet, de van olyan, amikor meg abszolút átmegy ilyen objektívabb európai vezetőből szurkolóvá. Min múlik az, hogy mit nyilatkozik Olaf Scholz? Olaf Scholznak nagyon nehéz szerepe van, nem csak, hogy egy három frakcióból álló koalíciót kell egybetartania, három olyan pártot kell egybetartani, azok nagyon sok kérdésben nem egy véleményen vannak. És egyértelmű az, hogy Olaf Scholz véleményem szerint
felfedezte, vagy rájött a német politikának nem csak erre a dilemmájára is, hogy ez nagyon nehéz időbe tartani, hanem arra a dilemmára is rájött, hogy nehéz itt egy német nemzeti érdeket, egy német nemzeti mozgásteret kialakítani, ugyanis minden az európai stratégiai szuverenitás irányába tett lépések alapvetően üdvösek lennének, jók lennének. Zárójeles megjegyzés, a német-francia kapcsolat eléggé megromlott, azaz erre utaló levelek most nincsenek, megjegyzés bezárva, de egy ilyen stratégiai szuverenitás kialakítása mindig azzal járna, hogy a jelenlegi helyzetben gyengülne akár a NATO szerepe meggyengülne, és ez akár további konfliktusokat vezethetne. Ezek mennyire végzetes dolgok? Tehát most ugye egy csomó ilyen átrendeződés van. Mennyire kell attól tartani, hogy ezeket a kapcsolatokat utána évtizedekbe kerül, míg rendbe rakják mondjuk egy háború után? Ez egy nagyon nehéz folyamat, de én úgy vélem, hogy Olaf Scholz szerepe ebben pozitív. Ő határozottan szerintem kiáll ebben az összetartásban, ebben kiáll amellett, hogy egy okos megoldást kell találni, ebben pragmatikus, de ha tényleg mások elrontják a kapcsolatokat, akkor ez nagyon sokáig tarthat, míg ezek rendbe jönnek, és ezért nagyon kell figyelni a német politikát, nagyon kell figyelni, hogy a koalíciós társak egymáshoz hogy viszonyulnak, és főleg ilyen háborús kérdésekben milyen nyilatkozatot tesznek, milyen döntések születnek. És akkor végezetül egy utolsó kérdés, hogy hát ugye azért tényleg van olyan, hogy a németeknek más a jó, mint a magyaroknak. Hogyan viszonyulnak a németek összességében Olaf Scholznak a politikájához? És most nem a hárompárti koalíciót kérdezem, hanem maga a kancellár személyét, hogy lehető az új Angela Merkel hosszú éveken át, vagy ő csak egy fejezet Németország történelmében? Korai lenne ezt most kijelenteni másfél év után. A koalíció támogatottsága nagyon rossz, 39-40-45%-os az össztámogatottság, az ellenzéki pártok összesen 60. Ez azért egy nagyon jelentős szám. Ugye 50% azoknak a pártoknak a támogatottság, akik a parlamentben vannak ellenzéki pártként, további 10%, 8-10% a parlamenti kívüli ellenzéki pártokra szavazók aránya. Azaz rosszak most az a megítélése, Olaf Scholznak se túl jó a megítélése, de én úgy vélem, hogy most ez egy nyilván háborús helyzet, krízis helyzet, energiaválság, de innen akár lehet egy olyan út, hogy Olaf Scholz lehet akár egy új Angela Merkel. A kampányban ez így volt, de szerintem most minél inkább ez a irány rajzolódik ki. Meglátjuk, hogy mit hoz a jövő, bizakodjunk a német politikában. Bauer Bence, köszönjük szépen, hogy itt volt velünk. Köszönöm, viszont hallásra.